Kedves barátaim, ezt nem rekorra és mindenre különbség nélkül mondom, mert úgy érzem, hogy akik itt vannak, legyenek akármilyen kérdésben közöttünk nézetkülönbségek esetleg, de mindent összevetve úgy gondolom, hogy akik itt vannak és akik eljöttek, azok nekem valamennyien barátaim. Szerénytelenség nélkül legyen szabad annyit mondanom, és ebben a körben, hogy semmi olyat az elmúlt évtizedekben különleges szerencsém következtében nem kellett tenni, ami egy hajszálnyira is az életutamat bármilyen szempontból úgy irányította volna, hogy egy kicsit is röstelkednem kellene. Ezt szeretném úgy hangsúlyozni, hogy ez különleges szerencse, különleges körülmények együttese volt, hogy minden nehézség és megpróbáltatás ellenére eszmélésem óta egyenes utat járhattam, és egyenes út vezethetett a politikában ide, és azt is elmondhatom, hogy amikor eljött az átalakulás időszaka, és a kerekasztal tárgyalások időszakában bizonyos értelemben előtérbe került a személyem, és az út ide vezetett. Talán sokan kifelé jobban örültek volna, mint én. Sokszor hitték, hogy valamiféle Savanyú Józsi vagyok, mert ritkán mosolygok. Ez még akkor sem igaz, ha Savanyú Józsi történetesen tényleg az ükapámnak volt a bojtárja, és a Savanyú család ma is tartozik nekem 300 aranyforinttal. Ezt az iratot átadtam a Veszprémi Múzeumnak. Elévült sajnos. De ennek következtében azért szeretném azt hangsúlyozni, hogy nem vagyok igazából Savanyú Józsi, és úgy gondolom, hogy nincs is hozzá közöm, de a felelősségérzet és ezeknek a nehézségeknek az érzékelése, ami reánk várt, ez mázsás súlyként nehezedett lelkemre, a választások időszakát is beleértve. Az utókornak úgy kell majd áttekinteni ezt az időszakot, mint olyant, amikor politikai küzdelem folyik. Még a mi emlékezetünkben, akik hivatásos politikusokként ülnek itt, azoknak az emlékezetében is sokszor elhalványulnak azok a körülmények, amilyen körülmények között mi akkor politizáltuk. Ma könnyű azt mondani, hogy ezt vagy azt másképp kellett volna tenni. Sokszor elmondtam, újra elmondtam. Kérem, a szovjet hadsereg csak 1991. júniusában vonult ki. És azt is, hogy igenis még 1991 tavaszán is egyértelműen hangsúlyozták, sőt, fenyegettek bennünket azzal, hogy nem vonulnak ki. Ezt Licinszky külügyminiszter nyersen mondta meg. Jazov, Beszvernit szobámban ülve finomabban fogalmazták meg. Folyamatosan érvényesült ez. Tehát nem volt ez olyan egyszerű. Ugyanúgy a KGST feloszlatása. Egyedül voltunk ebben is. És csak mi akartuk egyértelműen. És amikor itt volt a visegrádi találkozó, Havel és a csehszlovák küldöttség még akkor sem akarta a KGST utódszervezet nélküli feloszlatását kimondani. A visegrádi szerződés aláírása előtt mentem föl, és Valenzát külön győztem meg, és ővele együtt másnap reggel a cseheket. Ugyanúgy elmondhatom azt is, hogy amikor Moszkvában voltunk 90. júniusában, a reggelinél még megpróbáltuk a lengyeleket meggyőzni arról, hogy a Varsói Szerződésből velünk együtt ők is
akarjanak kilépni. Havel azt mondta, hogy egy körig támogat bennünket, de az államtitkár már odajött, hogy ez nem érvényes. de Maizière azt mondta, hogy semmiképpen nem kockáztatják a német egységet azzal, hogy ők ezt kimondják. És akkor valóban bármilyen hihetetlen, amikor bejöttek, 9 órakor a külügyminiszterek találkoztak a reggeli után, és amikor visszajött a külügyi államtitkár, nekünk nem a miniszter volt, aki akkor Párizsban volt, a külügyminiszteri értekezletről bejött, és azt mondta, hogy nem járultak hozzá sem Sevardnadze, sem a többiek ahhoz, hogy a Varsói Szerződés felülvizsgálatára és feloszlatására való magyar szerződés tervezetet terjesztessük elő. Ott volt előttem a 2 tervezet, a jó külügyminiszterek által jóváhagyott szovjet tervezet és a el nem fogadott magyar tervezet. És ez valóban így volt, hogy formálisnak szánták ezt a bizonyos ülést, és kivételesen különleges fintora a sorsnak és történelmnek, hogy én elnököltem a Varsói Szerződés utolsó politikai ülésén, és mint elnök elkezdtem felolvasni az el nem fogadott magyar szöveget. És ekkor megmerevedett mindenki. Úgy gondoltam, bevallom, hogy legrosszabb esetben tévedtem. De én ezt mindenképpen előterjesztem, meglehetősen merebbé vált a légkör, és egyszer csak Gorbacsov azt mondta, hogy harasó, ma se tudom, hogy félreértette, megértette, vagy nem kockáztatták azt, hogy botrány legyen, de minden esetre Gorbacsov igen mondott, és attól kezdve mindenki lelkesedett, a lengyelek is, Havel is. Aznap még tárgyaltunk az oroszokkal, másnap mentünk Fürr Lajossal már csak katonai tárgyalásra Kremlben, valószínűleg egy hosszú, sok évszázados tapasztalat. Egy szűk folyosón vittek bennünket, saját biztonsági embereinket is már leválasztották, mentünk egy hosszú, szűk folyosón, egymásnak annyit mondtunk, hogy mit gondolsz, Szibériába kötünk ki, ez csak azért a légkör miatt mondom el, mindegy, most már állapodtunk meg abban, ahogy ott bandukoltunk, és akkor egy egész kicsi ajtóhoz vittek bennünket. Valószínűleg sok tatár, kán és egyéb mehetett be azon a Kreml hátsó ajtaján. Azt hittük, hogy valami kis helység, ez hozzátartozik, azért mondom el, mert hát ha még szükség lesz ezekre a tapasztalatokra. Egy ilyen kis ajtón vittek be bennünket, kinyitották az ajtót, nem tudhattuk, hogy most hova lépünk a kis ajtón, és akkor egy hatalmas csillárokkal teli nagy terembe mentünk, ez hozzátartozott a lélektani művelethez, és akkor állapodhattunk meg, a katonák nem nagyon voltak tőlünk lelkesek. Nem a Szovjetunióval kezdődött Oroszország hatalmi aspirációja Közép-Európában, nem a kommunizmussal kezdődött Königsberg megcélzása, a 18. századtól az első világháborúig bármikor fel lehet mutatni Königsberg irányába, ugyanúgy a Dardanellák irányába. És egyszerűen azzal, hogy ez a korszaka elmúlt ennek a hatalmi törekvésnek, ha ezek a népek elfelejtik azt, hogy nekünk mindenkor oda kell erre figyelni, és a világot figyelmeztetni kell erre, arra kell törekednünk, hogy működjék változatlanul a NATO. Működjék azért, hogy Európában fenntartsa az egyensúlyt, működjék azért, hogy ne érvényesülhessenek akár Németországban, akár másút olyan erők, amelyek szembefordítják egymást. Ne teremtsünk olyan helyzetet, hogy az amerikaiak
izolácionista elveket valljanak és vissza akarjanak vonulni Európából befelé fordulva, mert ha Amerika visszavonul, Európa magára marad, és a régi ellentétek felújulnak, nem kell nagy jóstehetség, hogy valamilyen birodalom mindig létrejöhet, és ez a veszély nem múlik el. A Magyar Demokrata Fórum azt az eszmeiséget fejezi ki, aminek szántuk. Lehet, hogy mások másnak szánták a Magyar Demokrata Fórumot eredetileg, de én úgy gondolom, hogy mi, akik ma is itt vagyunk a Magyar Demokrata Fórumnak, mi egy ilyen centrumpártnak szántuk, és nem egy kiegészítő, kollaboráló mozgalomnak. A kerekasztal tárgyalások eredményeként, amit sokszor megkérdőjeleztek és sokan nem értettek meg, mi ragaszkodtunk ahhoz, hogy Magyarország államformáját és alapvető sarkalatos törvényeinek legalább az elfogadható részét keresztül vigyük. Ebbe beletartozik az a köztársasági forma, ami ma működik. Képzeljük el, ha egy más köztársasági államformát, egy más erővonalakon kialakult köztársasági rendszert alakítottak volna akkor ki, akár a prezidenciális köztársaság irányába, akár egy félprezidenciális köztársaság irányába, ha nem vettük volna elő az 1848. évi 3. törvénycikken alapuló miniszteriális rendszert, és az 1946 évi első törvénycikken alapuló köztársasági formát, ami pontosan megfelel az európai parlamentáris köztársaságoknak és az európai alkotmányos monarchiáknak. Végül a paktumokról, hogy hallják azok a barátaink is, akik közben a mi sorainkba ültek. Mi nem kötöttünk paktumot, szeretném ezt elmondani, sem 1989-ben nem kötöttünk a nemzeti kerekasztal tárgyalásoknál negatív értelemben vett paktumot, mind ahogy nem kötöttünk április végén negatív értelemben vett paktumot az SZDSZ-szel sem. Mi azt tettük mind a két alkalommal, hogy a magyar átalakulás érdekében lefektettük a jogi alapokat, azokat a jogi alapokat, amelyeket az adott helyzetekben, az adott pillanatokban képesek voltunk elérni. Ezekről a kérdésekről lehet majd egyszer még szólni, hogy minél kevesebb hazugság maradjon az emberek agyában. Hibának tartanám, ha azt hinnénk, hogy a belpolitikában lemondtak végleg az előző rendszernek a hordozói, az előző rendszer vezető rétege végleg lemondott arról, hogy itt a hatalomba visszakerüljenek. Megpróbálják minden eszközzel ezt elérni. Megpróbálják gazdasági hatalommal, demokratikus úton. És amit ellenzéki, egykori fegyvertársaink nem érzékelnek, az SZDSZ-nek a szétverését is szívesen veszik, a Fideszt beugratták egy 2 évvel előbbi választási harc és határozott magatartásba, és várakoznak arra, hogy mire 94-ben választások lesznek, addigra hiteles erőként, szakértőként ők lesznek egyedül alkalmasak arra, egy szociáldemokrata párttal, egy más jellegű, a nemzeti jelszavakat és törekvéseket kielégítő pártra, mindenféle politikai erőt, ami elég lesz ahhoz, hogy többséget szerezzenek. Én úgy gondolom, hogy anélkül, hogy bárkinek itt ellenségképeket kellene kergetnie, de nagy hiba lenne, ha nem lennénk tisztában azzal, hogy az az uralkodó elit, magyarul uralkodó osztály, amelyik a hatalmat gyakorolta, annak a fiatalabb képviselői, akik ma gazdasági, politikai és egyéb pozíciókban vannak,
végleg lemondtak volna arról, hogy itt egy baloldali, vagy balközép, ha tetszik, politikai erőként vissza ne térjenek. Ennek érdekében a szociáldemokrata internacionálét veszik igénybe, el akarják magukat szociáldemokrataként fogadtatni, bíznak abban, hogy Nyugat-Európában is lesz egy ilyen irányvonal, a másik oldalon, ha kell, akkor nemzeti jelszavakkal. Ez a belpolitikára vonatkozik, hogy egy pillanatig ne higgyük azt, és ne higgyük el, hogy mi most már biztos úton vagyunk. Nem kell itt ellenségképet hajkurászni, nem kell rettegni, csak egyszerűen észnél kell lennünk, mert ez még egyáltalán nem játszódott le, és azt sem mondom, hogy diktatúrát akarnak, de hatalmat. Mindezt azért mondtam el, hogy ne csak a holnapra gondoljunk, arra, ami itt holnap egy-két éven belül, a mi mandátumunk időszak alatt bekövetkezik. Nekünk úgy kell működni, hogy erre a több irányú történelmi esélyhelyzetre felkészüljünk, és az eddigi történelmi tapasztalatok alapján akár belpolitikában, akár külpolitikában a magyar nemzet számára, Magyarország és a kelet-közép-európai térség számára biztonságot igyekezzünk teremteni. Úgy gondolom, hogy ennek az országgyűlésnek, ennek a parlamentnek ezekben a kérdésekben, többségében azonos állásponton kellene lennie, nem csak nekünk, a három koalíciós partnernek, hanem az ellenzék azon részének is, akik ezekben a kérdésekben együtt kell vagy kellene, hogy velünk gondolkodjanak. De itt a három koalíciós partnernek az alapvető nagy nemzeti kérdésekben mindenkor egyensúlyban és egyetértésben kell működnie, és amikor belpolitikában a különböző eszközöket látjuk, akkor ne feledkezzünk meg a nagy tanulságokról, azokról a nagy tanulságokról, hogy a centrumerőket, a középpártokat balról is mindig úgy szokták megtörni, hogy jobboldali erőket is vetnek be, vagy jobboldali propagandát, jobboldalinak tűnő jelszavak mögött, ha a gazdasági erő az egykori szélső bal kezében van, akkor onnan finanszírozzák. Ha másképp, akkor fordítva, de hogy a jobb szél és a bal szél azonos célokat követ, és azonos törekvései vannak, ezzel tisztában kell lennünk, és nekünk középpárti demokratáknak, bármilyen párthoz tartozunk a három koalíciós frakcióból, közösen kell ennek érdekében dolgozni. Ameddig tehetem, én biztos, hogy ezért fogok dolgozni. Köszönöm a megemlékezést, köszönöm, hogy meghallgattatok, és elnézést kérek azért, hogy ígéretemmel ellentétben, elmerengve ezeken a gondolatokon, hosszabbra sikerült, mint ahogy szántam, de ebbe a hibába sokszor esett. Köszönöm.